Sziasztok! A mai videóban arról lesz szó, hogy milyen módszerrel lehet a képfelismerő mesterséges intelligencia szoftvereket megzavarni, megtéveszteni, van-e összefüggés a gépi és emberi látás között. Tehát megzavarható-e az emberi észlelés olyan módszerekkel, amelyek a mesterséges intelligencia szoftvereket meg tudják téveszteni. A mesterséges intelligencia terjedésével egyre fontosabbá válik, hogy megismerjük azok biztonsági kockázatait. Ennek érdekében a nagy cégek, amelyek elsősorban profitálnak a mesterséges intelligenciából, olyan kutatási részlegeket kezdtek felépíteni a saját szervezetükön belül, amelyek ezen biztonsági kockázatok feltárásával foglalkoznak. A mesterséges intelligencián belül az egyik kritikus pont a gépi látás, azaz a képfelismerés, mivel ez számos nagyon fontos fejlesztés alapja. Gondoljunk például az önvezető autókra, amelyek ma már főként kamerák segítségével állapítják meg az egyes közlekedési szituációkban, milyen döntéseket kell hozniuk. De csak hogy néhány nagyon fontos más területet is említsünk, az orvostudomány, ahol például a radiológiai elemzések, a képfelismerésen nyugszanak, vagy a kiskereskedelem, ahol a kamerák figyelik például az Amazon boltjában, hogy mit tett a vásárló kosarába, vagy vett onnan ki, és ezáltal személyzet nélküli boltokat tud a cég üzemeltetni. Ide tartoznak a különböző biztonságtechnikai berendezések, arcfelismerők és a legújabb robotikai fejlesztések is. Erre a kritikus pontra fókuszált a Google kutatócsapata, és jelentetett meg egy tanulmány a Nature Communications folyóiratban. Ahhoz, hogy megértsük, hogyan merhető át a mesterséges intelligencia, először fontos megérteni, hogy hogyan működnek ezek a képfelismerő rendszerek. A képfelismerő rendszerek olyan mesterséges intelligencia alapú technológiák, amelyek képesek észlelni, azonosítani és interpretálni a vizuális információt. Ezek a rendszerek egy sor matematikai és statisztikai módszert, valamint gépi tanulási technikákat alkalmaznak a feladatok elvégzéséhez. Általában elmondható, hogy ezek képpontonként dolgozzák fel a képet, azaz nem egy képet látnak, hanem pixelek tömbjét. Ha ránagyítunk egy képre, akkor azt látjuk, hogy minden pixel tulajdonképpen egy színes kocka. Minden színes kocka, azaz pixel, színe valójában 3 színből, a pirosból, a zöldből és a kékből áll. Mind 3 színnek az értékét egy-egy szám írja le. Ez az érték 0 és 255 között változhat. Ha mind a 3 szín értéke 0, az a teljesen fekete, ha pedig 255, akkor teljesen fehér. Ha csak egy kicsit változtatunk a színek értékén, tehát az összes érték 0, és 1 vagy 2 esetben mind a 3-at egyesre állítjuk, attól még a szemünk nem fogja észrevenni a változást. Ugyanúgy feketének fogjuk látni a színt. Az átveréshez pedig nem kell mást tenni, mint az egyes pixelek színét meg kell változtatni egy adott mintázatot követve. A kutatók azt tapasztalták, hogy az egyes pixelek értékeit elég nagyon kicsit, akár 2-vel módosítani a 0-255-ös skálán ahhoz, hogy a mesterséges intelligencia felismerje az így kialakított mintázatot. És bár mi emberek szabad szemmel nem látjuk a képen a változást, a mesterséges intelligencia nagy magabiztossággal állítja az így átalakított képről, hogy azon nem egy váz a virágokkal, hanem egy macska látható. Felmerülhet a kérdés, hogy vajon miért ilyen veszélyes ez? A bevezetőben említettem, hogy a közlekedésben és orvosi rendszerekben is alkalmazzák a technológiát. Nem lenne jó, ha például az autó egy stopptáblát tévesen értelmezne, vagy egy orvosi rendszer nem tudna egy tumort felismerni. A támadóknak ráadásul elég egy nagyon apró változtatást végrehajtani a képen, torzítás, szabad szemmel észre sem lehet venni, vagy talán mégis? Hogy a kutatók megtudják, vajon az emberek észreveszik-e a változást, egy kísérletet hajtottak végre. Nagy számú résztvevőnek kezdtek el képeket mutogatni. Minden résztvevőnek meg kellett mondania, hogy érzékel-e különbséget 2 olyan kép között, amelyeknél az egyik képet módosították. Konkrétan azt kellett megmondaniuk, hogy melyik kép hasonlít inkább macskára. Ahogy az sejthető volt, a legtöbben először azt mondták, hogy fogalmuk sincs, nem látnak semmilyen különbséget.
A kutatók azonban mindenkit addig unszoltak, amíg nem tippeltek valamit, és itt jött a meglepetés. A legtöbben ugyanis meggyőzően sokszor jól tippeltek. A kutatók sejtése az, hogy talán a gép és emberi látás között több hasonlóság is lehet, mint azt elsőre gondolnánk. És bár az emberi látás nem olyan érzékeny ezekre az apró módosításokra, mint a mesterséges intelligencia, de kimutatható volt, hogy ezek a módosítások az emberi agyra is hatással vannak. Az agyunk ugyanakkor hatékonyan kivédi az ilyen torzításokat, amely alapot szolgáltat az olyan védelmi mechanizmusok kifejlesztésére, amelyeket később a mesterséges intelligencia fejlesztésénél alkalmazhatnak. Te mit gondolsz, a jobb vagy a bal oldali kép a macska? Írjátok meg kommentben. Köszönöm a figyelmet, tartsatok velem legközelebb is, sziasztok!